Nagy szeretettel köszöntök mindenkit. A nevem Zlehovszki Ádám, én egy szoftverfejlesztő vagyok a Medizó Kft-nél, illetve az ELTE informatikai karának doktori iskolájának egy hallgatója, első éves hallgatója. Az előadás során szeretném bemutatni a céget, ahol dolgozom, az a Medizót. Egy pár gondolatot szeretnék ejteni az orvosi képalkotásról, mi is az, mire használjuk, illetve végigvesszük, hogy nagy vonalakban, hogy milyen feladatokat, milyen problémákat vet fel a terület, hogyan oldjuk meg ezeket. Majd beszélek egy picit arról, hogy az egyetemi élet folyamán hogyan tudnak bekapcsolódni a hallgatók a kutatásba és a fejlesztésbe, illetve a végén lehetőség lesz kérdéseket feltenni, és én megpróbálok rájuk válaszolni. És akkor bele is csapnék. Szóval a Medizó. A Medizót 30 éve alakították, ez egy magyar tulajdonú vállalkozás. Nagyjából 250 alkalmazott dolgozik a Medizónál, 60%-ban kutatásfejlesztéssel foglalkoznak az alkalmazottak, orvosi képalkotó berendezéseket gyártunk. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a fejlesztéstől kezdve a gyártásig és a karbantartásig mindent a Medizó vállal. Ezért az ott lévő alkalmazottak is rettenetesen sokrétűek. Vannak gépészek, villamosmérnökök, programozók, sok fizikus dolgozik nálunk, de az összeszerelő munkások, tehát hogy elejétől a végéig mindenki részt vesz abban, hogy a vevőink elégedettek legyenek a termékeinkkel. És szinte az összes kontinensen van leányvállalata a Medizónak. Többek között az Egyesült Államokban, Németországban is van leányvállalat, szinte mindenhol. Tehát a kutatófejlesztőknek jelentős része felsőfokú végzettséggel rendelkezik. Ez alatt értem az egyetemi végzettséget, de nagyon sok doktor dolgozik nálunk. A tudományok doktora, fizikusok, matematikusok, villamosmérnökök, stb. Milyen termékeket készít a Medizó? Kettő nagy termékcsalád található a palettán. Az egyik az úgynevezett AnyScan termékcsalád. Ezt a klinikai, azaz a humán vizsgálatokra használják. Tulajdonképpen kórházakban van telepítve. Itt egy pár képsorozaton látható, különböző konfigurációkban lehet összeállítani ezt a gépet, attól függően, hogy mit tudnak. Ott a bal felső sarokban csak spektvizsgálatokat lehet végezni vele, aztán ahhoz hozzá lehet pakolni egy CT-t is, PET-et, és hozzá lehet pakolni, illetve bármit a három közül. Ez egy plug and play módszerrel működik tulajdonképpen, amit a vevő kér, nyilván felárért, képes összeállítani neki a cég. Ez egyedülálló a piacon, ez a fajta megoldás. Általában nincsenek ilyen összeállítható megoldások. Ez a később bővíthető is akár. Tehát, hogyha megvet valaki egy kevesebbet, akkor még hozzá tud pakolni új gépeket on the fly, amikor szeretné. Mit kell tudni a klinikai termékcsaládról? A klinikai termékeknek széles körűen minden igényt ki kell elégíteni. Tehát, hogy ugyanannak a gépnek működnie kell mindenféle vizsgálatra ugyanúgy, mindig ugyanúgy. Emberéletek múlnak rajta. Ezáltal nagyon, nagyon durva szabványoknak kell megfelelni minőségbiztosítás szempontból. Rengeteg kritérium van, amit teljesíteni kell, nemzetközi szabványok, országokra specifikus szabványok, és ezeknek mind meg is felel a termék. Nagyon nagy szó, hogy a Medizó jelen van a klinikai piacon. Ez egy nagyon pici vállalat a versenytársaihoz képest. Úgy kell elképzelni, hogy a legtöbb versenytárs, akivel versenyez a vevőkér ezen a klinikai piacon, több tízezer alkalmazottal rendelkezik. Ehhez képest a 250 az elenyésző. És ahogy említettem, kettő fontos termékcsalád van. A másik termékcsalád az úgynevezett preklinik... Hoppá!
Itt még van egy kép a nagyban összeállított klinikai gépről. Ez csak amiatt tettem bele a diákba, hogy méretet tudjak mondani hozzá. Úgy kell elképzelni, hogy ez a monitor, ami ott látható a jobb felső sarokban, az nagyjából szemmagasságban van. Szóval ez egy óriási gép. Szóval, ahogy említettem, a másik nagy termékcsalád az a preklinikai termékcsalád. Ez az úgynevezett kisállatos termékek. Az a kutatási fázisban, főleg gyógyszerkutatási és egyéb kutatási fázisban lévő munkákat segíti elő a vevőknél. Kisállatosnak is nevezzük, főleg egerek és patkányok vizsgálatára alkalmasak ezek a gépek. Itt már nem olyan szélesek az igények, sokkal jobban specifikus vevőigényeknek megfelelő gépeket tudunk gyártani. Itt látható, hogy ezek ilyen kicsi mobilis gépek, lehet tologatni őket jobbra-balra, nem kell annyi minőségbiztosítási dolgoknak megfelelni, könnyebben ki tudunk elégíteni ad-hoc igényeket a vevők részéről, hogy ilyen-olyan konfigurációban szeretnék ezt a gépet látni. Teszem azt, 5 patkányt akarnak egyszerre vizsgálni, nem csak 2-t, és a többi. Azt kell, hogy mondjam, és nagyon büszkék vagyunk erre, hogy preklinikai termékek piacán piacvezetők között van a Medizó. Ez egy óriási szó egy magyar cégnek. Az orvosi képalkotásról röviden. Szóval a feladata tulajdonképpen a képalkotásnak az a test belső szerkezetét szeretné feltárni, anélkül, hogy fel kelljen bontani. Ugye itt ha a második nem kéne, akkor ez egy nagyjából könnyű feladat, de mivel szeretnénk megoldani anélkül, hogy műtétet kelljen végezni, ezért sokkal, sokkal bonyolultabbá válik. Ezt úgy kell elképzelni, hogy különböző fizikai hatásokat keltünk valamilyen formában, vagy géppel, vagy anélkül, és ezeknek a hatásoknak a detektálásán múlik az egész. Például a hanghullámok. Ugye az ultrahang az úgy működik, hogy hangokat, hanghullámokat keltünk, és ezeknek a visszaverődéséből, elnyelődéséből próbálunk következtetni a belső szerkezetére a testnek. Ez ugyanaz a technológia tulajdonképpen, mint amit a radar használ. Tehát, hogy nincs új a nap alatt, nagyon régen a háborúk folyán kitalálták, hogy hogyan lehet ezt hasznosítani, mi is ezt próbáljuk. Aztán az elektromágneses rezonancia, emeri, ezen alapul. Itt az történik, hogy nagyon erős mágneses tereket hozunk létre. Ezek az erős mágneses terek a hidrogénatomoknak a mágneses tengelyét kibillentik az egyensúlyi helyzetből, és a hidrogénatomok megpróbálnak visszaállni ebbe a kezdeti egyensúlyi helyzetbe. Ezáltal rezonancia keletkezik a mágneses térben, és akkor ezt detektáljuk. Ez egy rettenetesen drága eljárás. Nem minden kórház engedheti meg magának, hogy emeri géppel rendelkezzen. Aztán a következő az a röntgen sugarak anyagfüggő elnyelődésén alapuló eljárások, például a röntgen, illetve ennek egy változata a CT. Itt azt használjuk ki, hogy például a szilárd anyagok jobban elnyelik a sugárzást, mint a kevésbé sűrű anyagok. Ezáltal például láthatóak a képeken a csontok, szövetek, stb. Attól függően intenzitásokat tudunk megkülönböztetni a túloldalán tulajdonképpen a felvételt, amikor készítjük. Illetve van lehetőség arra, hogy a szervezetbe pozitron, illetve gamma fotonnal járó rádióaktív anyagokat juttassunk, és kívülről felvételt készítsünk arról, hogy amikor gamma sugárzás történik a szervezeten belül, az kijut a szervezetből, és a gamma kameráknak a felszínén úgynevezett beütéseket képez. A pozitron sugárzást akkor az történik, hogy pozitron keletkezik a bomlás folyamán, ugye ez az elektronnak az antianyaga, és nagyon rövid időn belül találkozni fog egy elektronnal ez a pozitron, és megszűnik létezni.
ennek a folyamat során kettő darab foton keletkezik, amik nagyjából egymással ellentétes irányban távoznak a szervezetből, és ilyen úgynevezett koincidenciákat detektálunk a PET során. Illetve amikor csak egy foton megy tulajdonképpen egy irányba, ez a gamma foton, nagy járó rádióaktív bomlás, ezt a gamma kamerával detektáljuk, és ebből lesz a spekt. Jellegét tekintve többféleképpen osztályozhatjuk a képalkotó eljárásokat. Egyrészt lehetnek planáris, azaz síkképekkel járó eljárások, például a röntgen, illetve tomográfiai. A CT, a PET meg a SPECT az mind tomográfiai eljárás. Itt több kétdimenziós képből visszaállítjuk a háromdimenziós szerkezetét a testnek. Tulajdonképpen ez történik. Aztán vannak anatómiai vizsgálatok, ténylegesen a belső szerkezet fizikai leírásával járó vizsgálatok, hogy hol van csont, hol vannak szervek, hol vannak lájtszövetek, hol nincsen semmi, illetve tudunk funkcionális vizsgálatokat készíteni, a PET és a SPECT az ilyen. Itt az időbeli eltéréseket tudjuk, tulajdonképpen a radioaktív anyagnak a vándorlását tudjuk figyelemmel kísérni. Például rákutatás, vagy a rák felfedezésére nagyon hasznos, hogy a rákos sejtek jobban elnyelik a cukrot, mint a többi, ezért sugárzó anyaggal bevont cukrot juttatnak az ember szervezetébe, és figyelik, hogy hol épül be jobban a sejtekbe a cukor. Aztán fúziós kép megjelenítésre is van lehetőség, amikor az anatómiai, az anatómiai, illetve a funkcionális képeket egymásra tesszük. Itt lehet látni különböző példákat planáris, illetve tomográfiai képekre. A planáris képeknél a teljes mélységi információt elveszve kapjuk meg a kétdimenziós képet a testről, míg tomográfiai képeknél úgynevezett síkmetszeteket készítünk a háromdimenziós térfogatról, ezáltal mélységi információval is rendelkezünk. A jobb felső képen lehet látni a medencecsont környékéről készített röntgenfelvételt, míg alul egy patkánynak az érrendszerét lehet háromdimenzióban vizsgálni. Anatómiai képet látunk a bal felső sarokban. Itt tulajdonképpen egy haskörnyéki CT-ről beszélünk. Itt lehet látni a csontokat, szerveket, lágyszöveteket. Alatta egy funkcionális felvételt lehet látni veseműködésről. Itt időbeli információt hordoz a kép. Ez az orvosoknak nagy segítséget jelent, hogy a fiziológiai folyamatokat feltárják, és esetleg eltéréseket lássanak a megszokotthoz képest. Illetve, ahogy mondtam, fúziós képeket lehet készíteni. Itt három darab patkányról készült CT felvétel van összeregisztrálva egy SPECT felvétellel. Tekintsük át akkor, hogy milyen feladatokat kell megoldani az orvosi képalkotás során. Egyrészt el kell készíteni a felvételeket. Azokban az esetekben, amikor a gép kelti a hatást, akkor ezt a hatást kelteni kell, a kamerát, az ágyat mozgatni kell folyamatosan, és az adatgyűjtést is meg kell oldani, meg a detektálást. Itt a legjellemzőbb területek, amikkel dolgozunk, az a digitális jelfeldolgozás, illetve a robotika. A sebességből adódó követelmények miatt hatékony adatszerkezeteket és algoritmusokat kell használnunk, illetve nagyon zajosak általában a képek, úgyhogy digitális szűrőkkel zajszűrés kell végeznünk. A rekonstrukció során a tulajdonképpen a kétdimenziós planáris képekből készítünk, ahogy már említettem, háromdimenziós térfogatokat. Ez úgy történik, hogy a fizikai folyamatokat matematikailag modellezzük, majd inverse problémát oldunk meg. Megpróbáljuk visszaállítani azt, hogy miből készültek a képek tulajdonképpen. Mi történt 3D-ben, aminek az lett az eredménye 2D-ben, ami a felvételen van.
Ezek nagy számítási igényű feladatok, modern hardverekre van szükség, mind CPU, mind GPU szempontból. A kiértékelést, a zajszűrést, illetve a megjelenítést jel- és képfeldolgozó algoritmusok segítségével csináljuk, illetve egyre elterjedtebbek a client-server megoldások. A helyszínen csak egy úgynevezett vékony kliens van jelen, ami az adatokat a felhőbe küldi, és ott történik a kiértékelése. Ezáltal megkönnyítve a vevőink életét, hogy nem kell annyi hardvert megvenniük. Egyre inkább megjelenik a big data, illetve a mesterséges intelligencia és gépi tanulás alapú megoldások a területen. Évtizedekre visszamenő adattal rendelkeznek a kórházak, úgyhogy rengeteg adat van, amit fel lehet dolgozni. Illetve a validáció szempontból szükségünk van state-of-the-art szimulációs módszerekre, hogy ne kelljen mindent pácienseket kipróbálni, de végső soron nem kerülhetjük el a vevőinkkel való kapcsolattartást, úgyhogy a kutató orvosok, illetve a klinikai orvosokkal való kapcsolattartás is elsődleges. És akkor kitérnék egy picit a laborra. Az ELTE informatikai karán, a Medizó és az ELTE között 2018 óta lévő partnerségben megy egy labor. Ez a labor kreditetér speciál kollégiumként teljesíthető mind BSC, mind MSC hallgatók számára. A programtervező oktatásban kötelező szakmai gyakorlat kiváltására is van lehetőség, illetve folyamatosan tudunk ösztöndíjat nyújtani az arra érdemes hallgatóknak, valamint szakdolgozati és diplomunkat, témavezetést vállalunk. És akkor a teljesség igénye nélkül egy pár projekt, ami jelenleg fut, illetve futott. Egyrészt kardiológiai szívmodelleket készítünk, és ezáltal szívkamra szegmentációt, illetve mozgáskorrekciót hajtunk végre. De az egyikre szükség van a másik miatt. Mozgáskorrekció nincsen szívkamra nélkül, szívkamra szegmentáció nincsen kardiológiai modell nélkül. A mozgáskorrekcióra azért van szükség, mert például egy spektfelvétel során a vizsgálat akár több 10 percig eltarthat, nem lehet igazából megoldani, hogy a páciens nem mozogjon közben. Már csak a légzés is mozgásnak számít, ugye. Folyamatosan kísérletezünk mesterséges intelligencia alapú megoldásokkal, megpróbáljuk őket beültetni az orvosi képalkotás minden területére. Konvolúciós neurális hálók jó eredményeket mutatnak digitális szűrők esetén, illetve ismeretlen valószínűségi eloszlásoknak az adatból való megtanulása is egy nagyon hasznos feladat, amit meg lehet oldani machine learninggel. Terület-specifikus spektrekonstrukciót szeretnénk csinálni. Ezt a területen azt értem, hogy külön spektrekonstrukció csontfelvételekre, külön szívfelvételekre, itt mindegyik azon múlik, hogy valamilyen matematikai modellt adunk az éppen aktuálisan felvétel alatt lévő szervre, és ezt felhasználjuk a rekonstrukció során. Vékony kliens megoldásokat készítünk, megpróbáljuk a kódbázist kettészedni, és külön deployolni tulajdonképpen. Gantry szimulációt végzünk, a Gantrynek nevezzük azt a részét a terméknek, ami a mozgásokért felel. Tehát tulajdonképpen az ágy, a kamera mozgatása, az mind a Gantry feladata. De nagyon drága a dolog ezt élesben tesztelni, főleg, hogyha hiba van a termékben, hiszen tönkre mehet tőle a hardware. Úgyhogy ehelyett szimulációs eljárásokkal teszteljük ezt a részt, és ez is a laborban történik ennek a kivitelezése. Illetve folyamatosan kódbázis elemzést végzünk a Medizó kódbázison, megpróbáljuk szépíteni, jobbítani, helyre tenni. Ennyi lett volna, amit az előadásra szántam. Itt kettő darab QR kód található, az egyik a Medizó honlapjára, a másik pedig a Medizó ELTE labor honlapjára mutat. Egészen nyugodtan meg lehet mind a kettőt nyitni. Nagyon sokkal több információ van rajta, mint amit én itt elmondtam.
A labor honlapján az éppen aktuálisan nyitott témákat találhatják meg a hallgatók, és lehet jelentkezni rájuk. Meg ha minden jól megy, a kapcsolat menüpontban ott van egy e-mail cím. Az utolsó dián egy QR kód látható, ez az e-mail címemre visz. Hogyha valakinek van kérdése, vagy lesz kérdése a jövőben, nyugodtan tegye fel nekem e-mailben, megpróbálok válaszolni. Illetve, hogyha most jelen pillanatban van kérdése, akkor tegye fel nyugodtan, és megbeszéljük. Én részemről ennyi lett volna az előadás. Köszönöm a figyelmet. Amennyiben van kérdés, akkor tegyék fel. Ha nincsen, akkor köszönöm szépen a figyelmet még egyszer. További szép estét. Lehet kérdezni? Igen, persze. Jó, csak beírtam a chatbe, vagy... Bocsánat, egy pillanat is nézem. Milyen szinten kell tudni programozni ezekben a témákban. Hát attól függ, melyik részén dolgozik az ember. Ha szoftverfejlesztést csinál, akkor elengedhetetlen, hogy programozzon. Hogyha a kutatásban vesz részt, akkor talán nem annyira, hogy is fogalmazzak, nem olyan fontos a programozói tudás. Ott általában csak proof of concept megoldásokat kell valamilyen szinten szoftverrel megoldani, de nem szempont az, hogy hosszú távon felhasználható kód szülessen. Nem tudom, ez mennyire válaszolta meg a kérdést. Köszönöm szólt a Gentry-nél is, meg egyébként, tehát, hogy a fejlesztés meg a tesztelés, hogy a fejlesztő is tesztel valamennyire, vagy külön vannak a tesztelők? Általában van átfedés, de egy idő után például a fejlesztők is tesztelnek. A kódbázis alapú teszteléseket azt a fejlesztők végzik, de van lehetőség külön csak tesztelni. Az sem oldható meg általában programozás nélkül, de nem kell hozzá olyan mély programozási tudás, mint mondjuk a fejlesztőknek. Tehát teszem azt például a mérnökeinknek muszáj az adatelemzéseket elvégezni, meg az adatkiértékeléseket elvégezni, ez szükség van programozásra, nem lehet mindent Excelben megcsinálni, de nem olyan jellegű, nem olyan mély ismeret kell, mint mondjuk a kódbázison dolgozó mérnököknek. És ez inkább ilyen C++, vagy Python, vagy valami ilyesmi? A kutatók általában Pythonban dolgoznak, vagy MATLABban, illetve a kódbázis az C++. Tehát a tényleges termékek azok általában C++-ban vannak írva. És általában ilyenkor a felelősség az kié, hogyha valami hiba, vagy tesztelő egy hibát, akár még a fejlesztő is. De a felelősség a cégé. Nincsenek személyi felelősök a szoftverfejlesztési iparágban. Csak kicsit úgy értem, hogy mikor kimegy teljesen a gépek a élesbe, nem tudom, kutatókba vagy kutatóintézetekbe a vevőkhöz, akkor így mindenen így... és ez sikerül mindenféle iterációkat így jól végig zongorázni, hogy nem maradjon bajtott a modulokba, meg a integrálva az egész rendszerbe. Hát amennyiben átment a tesztelési fázison, minden újabb hibáért a cég vállalja a felelősséget, amit találnak a vevők. Nincsenek személyi felelősök a hibákért. És egyébként így elkülönül így, hogy van külön hardware-tesztelés és ilyen hardware-tesztelési rész? Van, igen, igen. Az főleg villamosmérnökök csinálják, nem programozók. És van ilyen átjárás, hogy az ember elkezdeni tesztelés irányba, és akkor később fejlesztés irányba átmegy, vagy ez nem annyira szükség. Szerintem nem lehetetlen. És általában ilyen mély víz van, hogy
kap az ember ilyen projektet, és akkor egyedül ott küzd rajta. Vagy úgy. Most a laborról, vagy a konkrétan a cégről beszélünk? Akár mind a kettőről. Tehát, hogy a céghez való bekerülés után egy jelentős, általában az egyetemeken nem feltétlen tanul meg mindent az ember, amihez szüksége van, hogy a orvosi képalkotás területén elhelyezkedjen hasznosan programozó, vagy fejlesztő, vagy tesztelőként. Ezért van egy hosszabb betanulási folyamat, utána pedig segítséggel elkezd az ember megoldani feladatokat élesben a terméken. Aztán egy idő után elkezdi segítség nélkül megoldani, aztán nem sokkal később pedig elkezd problémákat keresni magának, amit meg kell oldani. Tehát, hogy ez egy ilyen egymásra épülős, időben hosszabb betanulási folyamat, mire az ember, de ez nem csak a orvosi képalkotásra jellemző, hanem majdnem minden területre. A labor folyamán először általában az MSC-s hallgatók önálló projekteket kapnak, a BSC-s hallgatók pedig meglévő projektekbe csatlakoznak be segítségként. És ahhoz, hogy a laborban is részt vegyen az ember, annak is van valami feltétele, vagy? Hát a hallgatónak kell lenni a szakon. Ezen kívül nincsen. Hogyha valaki szeretne jönni, akkor találunk neki munkát, amit el tud végezni. És egyébként, ha nem hallgató, akkor úgy nem is lehet becsatlakozni. Nem. És a céghez meg gondolom ilyen interjú, meg ilyesmit. Persze, folyamatosan veszünk fel embereket. De ott elvárt a szakirányú végzettség. Ott keresnek most sokat, vagy nem annyira, vagy most így miatt meg ilyesmi? Nincsen hatással a felvételre a járvány, szerencsére. A Medizó honlapján meg lehet tekinteni a nyitva lévő pozíciókat. És vannak olyan túlok, vagy olyan keretrendszerek, akár Visual Studio, ugye CC++-nál, vagy bármilyen Eclipse, vagy IntelliJ, vagy bármi, ami, vagy akár ilyen tesztelésnél, akár ilyen tesztautomatizációs túl, vagy keretrendszer, hogy ami önnek, hogyha abban van tapasztalat? Hát azt most pontosan nem mondhatom el, hogy miben történik a fejlesztés, szerintem ez üzleti titok, de alapvetően a Visual Studio biztos, hogy jó, ha van a C++-hoz. Windows alapú szoftvereink vannak. És az ilyen GPU-s világról még lehetne kicsit hallani, hogy ezek az ilyen NVIDIA-s kártyák, vagy... Hát erős GPU programozás megy. Tehát, hogy az nincs kikötve, hogy milyen GPU. Nyilván van egy konfiguráció, amit támogat a cég, de a GPU programozás az cégfüggetlen tudás. Nyilván az egyikre ilyen keretrendszer van, a másikra olyan keretrendszer van, de kódot nem könnyű átvinni, de tudást könnyű átvinni egyikről a másikra. Csak megmondom, hogy nem tudom, hogy ezt már úgy a belépésnél kell egy szinten tudni, vagy ott is meg lehet tanulni, meg gondolom, hogy az ELTE-n is vannak ilyen tantárgyak, lehet, hogy nem annyira, nem? Van lehetőség az ELTE-n GPU programozást tanulni. Van ilyen speciál kollégium. Az éppen aktuális pozíciónál általában előnyt jelentenek az ilyen tudások a Medizóhoz való felvételnél. Vannak elvárt tudások, meg vannak előnyt jelentő tudások, ezt mind a Medizó honlapján kiírt pozícióknál lehet megtekinteni, hogy mire van szükség a felvételihez. Ez inkább a párhuzamos programozás felé. GPU nehéz mást csinálni. Vannak esetleg olyan tárgyak is, amik még csak magát a párhuzamos programozással foglalkoznak, vagy lehet én
Van, persze, van párhuzamos rendszerek tantárgya a kurikulumban, ha jól tudom. Azért gondolom, ott is valamennyire meg lehet tanulni, vagy a gyakorlatban. Mindenképpen. Tehát, hogy arról szól az oktatás, hogy a kellő elméleti és gyakorlati tudást megszerezze a hallgató. És itt a fizika az, mert ahogy így látom, nagyon kell a fizika is, nem? Tehát itt a röntgensugarak meg... Hát a fizikai modellekre szükség van, anélkül nem lehet megoldani problémákat, de nem minden fejlesztőnek kell fizikával tisztában lennie. Vannak a rendszernek olyan komponensei, amik nem kapcsolódnak ehhez. Pusztán szoftverfejlesztőkre is szükség van a Medizónál, akik a szoftverek különböző komponensei közötti adatáramlással foglalkoznak, és a többi. Nem minden feladat fizikai meg matematikai vonatkozású. És ezek hasznosak, amiket úgy az ember úgy tanult ilyen szoftverfejlesztési életciklusok, hogy V-modell, spirálmodell, tehát hogy tényleg így ezek használatosak, meg az akár az UML diagramok, hogy így nem van modellezve egy ilyen tervezési fázis. Mindenképpen hasznosak ezek, nagyon jól jönnek. Ezek tényleg így van használva is, tehát ez nem csak olyan, hogy úgy, hogy lehet, hogy akkor nagyobb csapatban már jobban használják. Muszáj használni. Egyrészt az orvosi szoftverek fejlesztésének a szabványai megkötik azt, hogy milyen metodikával lehet őket fejleszteni. Másrészt a orvosi szoftvereken kívül is ezek hasznos tudás nyújtanak. Egy 5 főnél nagyobb cég általában nem engedheti meg magának, hogy ne valamilyen fejlesztési metodikával fejleszten szoftvert. Így idő után nagy baj lesz belőle, hogy ad-hoc történnek a dolgok. Ugyanúgy igaz ezekre a Scrum módszertanokra és ezekre az agilis sprinteknek hasonló. Igen, de a leggyakrabban használt módszertan tulajdonképpen most az iparban, nem csak az orvosi informatikában, a Agile meg a Scrum. Szinte minden cégnél abban dolgoznak. Nekem az a tapasztalatom. Hogyha ilyen biológiai, vagy orvosi tudása van az embernek, kicsit akár anatómiába, vagy hasonló, az úgy lehet előny, vagy úgy nem kifejezetten az előny? Mindenképpen előnyt jelent. Az interdisziplinális tudás nagyon hasznos az informatikában, ugyanis megkönnyíti a kommunikációt általában a területnek a vevőivel. Ugye nekünk például a vevőink nagyrészt a kutatók, illetve az orvosok, hogyha valaki tud velük kommunikálni, érti, hogy mit szeretnének, az óriási előnyt jelent a szoftver tervezése és fejlesztése közben. Már így van átállva tényleg erre a tesztautomatizációs világra, amit most kezdenek bejönni, hogy csak egy manuális tesztelés, meg ilyesmi, hogy... Manuális és automatikus tesztelés is történik. Nem lehet megúszni manapság már automatikus tesztelés nélkül a szoftverfejlesztést. Ahhoz is valamilyen script nyelv, vagy Python, vagy C++, vagy bármi kellhet esetleg? Hát a szokásos open source toolset van használva rá a teszt automatizációra. Tehát egy C++-os unit tesztek, futtatja őket valamilyen continuous integration rendszer, visszajelzést ad, kiküldi az e-maileket, na, minden, amit lehet látni nagyobb cégeknél. És egyébként ez az ELTE labornak a célja olyan szempontból, micsoda, hogy egy kicsit még egy ilyen előszobája a cégnek, vagy olyan dolgok, amiket a cég nem nagyon tud, vagy nincs ideje vele foglalkozni, vagy kiadja, vagy nem is tudom, hogy lehet vele gyakorolni, vagy így igazából mi? Az elsődleges cél az, hogy megkönnyítse a Medizóhoz újonnan felvett embereknek a betanulási folyamatát. Potenciálisan új alkalmazottakat próbálunk a Medizóhoz toborozni a labor során. Nyilván minden tudás, amit a labor során összeszed a hallgató, az megkönnyíti a munkába állást a Medizónál később. Megismerkedik a termékkel, a technológiákkal. Azért gondolom, hogy ilyen előszobálja egy kicsit, hogy akkor végülis csak ez a célja végül.
Ez teljes mértékben. Nyilván a hallgatóknak is előnyös ez, mert megtanulják, amit meg kell előre, illetve a Medizónak is előnyös, mert nem kell annyi időt tölteni a betanulási folyamattal. Mert egyébként a tapasztalatok alapján egy ilyen betanulási folyamat az így hány hónap lehet, vagy akár egy év is, vagy? Több hónapban mérhető, mire elkezd hasznot termelni egy új alkalmazott szerintem. És akkor mondjuk így ezzel az ELTE laborról ez mondjuk a felére csökkenthető, vagy nem tudom? Attól függ, melyik területre kerül az ember. De igen, le lehet redukálni az időt. Ja igen, mert lehet, hogy a laborban mást is tanult egy kicsit, mint ami... Így van, így van. De éppen nem arra volt szükség a Medizóna. Bár lehet, hogy így valahogy mégiscsak hasznosítja akár később, vagy valahogy valamelyik részterületét, vagy ilyesmi, nem? Mindenképpen hasznos lehet az összeszedett tudás. Ha más nem, azért, mert rendszer szintű ismeretet tud szerezni az ember. Vagy mennyire lehet így rotálódni egyébként cégen belül? Tehát úgy már oké, hogy nem csak tesztelőfejlesztő, hanem akár ilyen platformon belül is, hogy akár ez a szimulációs gentris terület, vagy valami szó volt az ilyen szív, meg nemféle egyébként. Szerintem nyitott mindenképpen a cég arra, hogy az alkalmazott azt csinálja, amit szeretne csinálni. Ugye az nem vezet előre, hogyha valaki nem elégedett azzal, amit csinál. Ezek a neurális hálózatos módszerek már tényleg már nagyon jól bejönnek, vagy már kezdik bevetni, vagy még ilyen gyerekcipőben? Vannak alkalmazási területek, ahol látszik, hogy jó eredménnyel fog járni. Minden, a piac minden résztvevője azzal küzd jelen pillanatban, hogy próbálja megtalálni ezeket a feladatokat, amiket jól meg lehet vele oldani, illetve jól is megoldja vele őket. Aktívan kutatott terület jelenleg. Medizónak is van egy külön csapata arra feltartva, aki mesterséges intelligencia technológiákat kutat és fejleszt. Annyit én tudok erről, hogy van ez a DICOM terület, hogy ilyen a képformátum, meg a kommunikációs protokoll, ilyen DICOM. Igen. Röntgengépeknél láttam ilyesmit, és hogy ez itt is ugye hasonló, vagy egy kicsikét másabb, így a DICOM-nak egy másik szerz. A DICOM az egy erősen lefektetett szabvány, úgyhogy nem úszta meg senki, hogy ne azt használja. A Medizó termékek is DICOM-mal kommunikálnak. A DICOM a file formátum tulajdonképpen, amit feldolgoz meg, amit kidob magából a szoftver. Meg ennek egyszer olvastam, vagy többször igazából, hogy ilyen elég sok oldalas ilyen dokumentációt láttam, hogy egy teljesen kommunikációs protokoll lenne. A DICOM az rakétatudomány. Szerintem nincsen ember a Földön, aki teljesen érti, hogy működik. Az hálózati protokoll is, igen, meg file protokoll is, meg rettenetesen bővíthető. Az egy nagyon, nagyon bonyolult dolog. De erre vonatkozó tárgyak nem igazán vannak, nem? Vagy nem. Nem, de a labor során például szükség van a DICOM file formátum megismerésére, hiszen abban van az adat, amivel dolgozni kell. Most ilyen szöveges adatra gondolunk, ilyen tegek alapján, hogy akár egy páciens név, vagy bármi ilyesmi, vagy egyéb. Igen, hát ezeket tudni kell, hogy mi mire való, és mire lehet használni. Nyilván nem a páciens név fontos a laborban, hanem mondjuk a pixel adat, de alapvetően, meg hogy hol helyezkedik el térben a volume, meg ilyesmi, de szükség van ismerni a feladat megoldásához hasznos DICOM tegeket. Köszönöm, és igazából a hardware-es részhez való kapcsolódás az is lehetséges, vagy azok teljesen megint függetlenek, hogy külön dolgoznak, vagy van, amikor ilyen hardware közeli, akár tesztelés, vagy fejlesztés van, esetleg, vagy valamilyen áramkörösebb, vagy tudom, hogy vannak ilyen FPGA-s részek is talán, de hogy ezek mennyire kapcsolódnak? Hát, ahogy említettem az elején az előadásnak, szinte az elejétől a végéig
A hardware-től a szoftverig minden a Medizónál készül. Nyilván szükség van hardware beszállítókra, de magára a hardware programozásra már a Medizó fel van készülve, és ő csinálja. Szóval igen, szükség van, elég jelentős, ha olyan területen dolgozik az ember, elég jelentős hardware közeli tudásra szükség van. Akár szoftveresként is úgy. Akár szoftveresként is, így van. És akkor az is lehet, hogy szoftveresként mondjuk tesztelő után átnézem, mert fejlesztőnek utána valami fejlesztőből valami hardveresebb területre, vagy akár hardveresből szoftveresre, tehát ilyen. Szerintem megvan rá lehetőség, de tehát, hogy bizonyos időt el kell azért tölteni egy területen, hogy az ember azt mondhassa, hogy ért hozzá. Tehát, hogy ez a két havonta ugrálás új területre nem biztos, hogy kifizetődő. De van átjárási lehetőség. Meg a dolog nehéz, hogyha ahonnan eljött, akkor oda valahol akkor kell egy ember, vagy nem tudom, mennyire tartja meg azokat a feladatait is, valamennyire csak mellé veszi, vagy cseréli, vagy ilyesmi. Ezek már olyan jellegű problémák, aminek a cégnek adhok kell megoldani, hogyha előjönnek. Tehát, hogy erre nincsenek általános válaszaim. És egyébként az eltérő jövő embereket szeretik jobban, vagy gondolom más egyetemekről is, vagy nem tudom, tehát igazából nincs különbség nagyon, vagy... A tudás számít, nem az egyetem. Egyébként az ELTE-nek a infrastruktúrájában, hogy föl van építve, hogy van tárgyak akár a BSC-n, vagy akár a modellező irány, vagy bármelyik program tervezős, vagy bármelyik, melyik mondjuk a legcélra vezetőbb, vagy hogy mondjam, tehát adja azt a tudást, ami mondjuk pont a Medizónak jó. Hát ez is attól függ, hogy a Medizónál mivel fog foglalkozni az ember. Ha ilyen például rekonstrukcióval kell foglalkozni, az alapvetően matematikai probléma, ott a modellalkotó szakirány, és illetve annak folytatása hasznos. Szoftverfejlesztési szempontból általában a szoftverfejlesztő szakirány az, ami talán hasznosabb. Hogyha az AI/ML alapú dolgokkal akar foglalkozni az ember, akkor ez a data science, meg artificial intelligence szakirányok talán még működőképesek, de szinte minden hasznos tud lenni. Mondom, attól függ, hogy merre akar az ember elhelyezkedni. Most kifejezetten úgy értettem, hogy igen, hogy a Medizón belül esetleg melyik lehet. Hogy azon belül is, hogy merre akar, vagy ilyesmi. Hát általában az ember a tanulmányai során próbál irányulni valami felé, és majd később annak megfelelően keres pozíciót. Tehát teszem azt, valaki data science-el akar foglalkozni, akkor data science felé elindult a tanulmányaiban, majd keres magának egy data science pozíciót. Egyébként van olyan különbség, hogy, tehát, hogy mennyire jön elő ez a mérnöki tudás, vagy úgymond, tehát hogy talán, ahogy így láttam, az ELTE inkább ilyen matematikusabb, mint mondjuk egy BME ilyen info, vagy hasonló, de hogy így sok gyakorlati dolog miatt, meg az ilyen pont ilyen gépi, akár ilyen gépészi dolgok miatt is lehet, hogy a mérnöki tudás az kicsit előnyösebb, mint egy matematikusabb, vagy. Hát ez megint arról szól, hogy az ember melyik részterületen dolgozik. Én például rekonstrukcióval foglalkozom, nekem matekosabb tudásra van szükségem. Nyilván a kísérleti mérnököknek mérnöki tudásra van szüksége ahhoz, hogy el tudják végezni a munkájukat. Tehát ők jobban járnak egy villamosmérnök vagy egy gépészmérnök végzettséggel. Igazából köszönöm, mert én szívesen érdeklődök, csak gondolom, hogy hatig volt egyébként is a lehetőség, nem? Tehát nem akarom húzni az időt. Semmi gond egyrészt, meg másrészt, itt az a QR kód a képernyőn, nyugodtan fogalmazza meg a kérdéseit e-mailben, szívesen válaszolok rá, amikre tudok. Csak no. Ennek jövője gondolom ennek az egész területnek, nem? Tehát, hogy nem egy olyan, ahol... Itt mindig lesz munka, meg mindig lesz pénz.
Ez egy virágzó terület, az orvosi informatika. Sajnos sok a beteg ember. És egyébként tényleg így megbízhatóan ki lehet deríteni ezeket, hogy amiről szó is volt, hogy tényleg, hogy cukros, látni azokat a részeket, amik úgy betegebbek, vagy valami, akkor azokat tényleg megbízhatóan ilyen döntéstámogatás szempontjából lehet, hogy így a orvosoknak ez nagy segítség, vagy mondom az orvosoknak segítség, ez nem inkább... Persze, hát nagyon régen használják már, tehát több évtizede használják ezeket a gépeket, betegségeket lehet vele kiszűrni. Hát most gondoljon bele, hogy egy szívbetegséget vagy ez van, vagy ki kell bontani a mellkast. Tehát, hogy muszáj ezeken a megoldásokon dolgozni, és tökéletesíteni őket addig, amíg csak lehet. És egyébként úgy van, hogy inkább egy ilyen gépet ismer meg az ember, mondjuk vagy a CT-t, vagy a SPECT-et, vagy a PET-et, vagy ilyesmi, vagy és akkor utána a következő ilyen gépet, vagy csak a komputertomográf részben merül el, és akkor csak később lesz egy következő rátállás, vagy a gépek szempontjából így, hogy van így a folyamat? Biztos, hogy van átjárási lehetőség egyikről a másikra, de tehát, hogy olyan széleskörű információval kell rendezni, hogy az egyiket is rendelkezni, hogy az egyiket is megértse az ember, hogy kettőnél több gépet valószínűleg senki nem ismer rendesen. Ha többet ismer valaki, akkor felületes tudása van mindegyikre. Hát olyan is van, hogy így fúzióban van, nem? Hogy így több. Igen, vannak fúziós gépek, meg fúziós képalkotó megoldások. Muszáj, mert mint ahogy említettem, anatómiai és funkcionális képeket valahogy össze kell fúzionálni, hogy a kettő információt egyszerre meg lehessen jeleníteni. Egyébként előfordulhat olyan, hogy amikor ilyen tesztelés módszertanokról hall az ember, hogy immeritétes tesztelés, vagy bármilyen ilyen dinamikus, statikus, fehér, fekete doboz, mindenféle, hogy azok igazából így tényleg így alkalmazhatóak, és mondjuk végig lehet zongorázni egy ilyet, vagy inkább vannak-e menedzsmenti döntések, hogy hol itt az idő, és igazából nem is lehet. Tehát valahol meg kell húzni határt, és nem lehet tovább menni ilyen teszteléssel, és esetleg maradhat benne olyan hiba, ami esetleg még szimatra még meg lehet csinálni, hogy, vagy érzi az ember, hogy valamit meg kéne csinálni, de nincs rá idő, mert a következő projekt vagy nem már kicsit. Hát ez a kockázatelemzésnek a feladata, ugye, hogy melyik hiba milyen kockázattal járhat. Nyilván vannak folyamatosan hibák a szoftverekben, ezeket nem lehet kikerülni, de vannak olyan hibák, amik nem járnak kockázattal. Hát az a hiba, hogy éppen nem lehet bezárni csak két kattintásra egy ablakot, az nem olyan fontos, mint hogy nagyobb mennyiségű sugárzásdózist kap a páciens. Tehát, hogy ilyen döntéseket meghozni minden szoftver életében folyamatosan meg kell. Nem lehet hibamentes szoftvert csinálni. Nincsen hibamentes szoftver. És előfordul, hogy már kint van egy gép, és mondjuk ott tehát több hónap vagy több év alatti használat alatt, vagy egyébként is már nyilván nincs az a környezet, mondjuk esetleg a cégen belül, és akkor ott jön ki valami hiba, ami és akkor onnan csatolnak vissza, hogy van valami, amit így még meg kéne csinálni, vagy ilyesmi. Tehát, amíg egy gép használatban van, addig a medizó köteles karban tartani. Nem lehet olyan, hogy nem tud megoldani hibákat. Esetleg lehet olyan, hogy nem szoftverhibát nem kijavítja, hanem alternatív megoldást ad rá, hogy ne jöjjön elő. De ez már kezd megint az üzleti titok kategóriába belemenni, úgyhogy nem biztos, hogy erről felvételen kéne beszélnünk. Persze, csak az érdekelne igazából, hogy van olyan, hogy
te hibáknál, hogy nem reprodukálható, gondolom, hogy ilyenkor mit lehet csinálni. Tehát most így meg kell próbálni reprodukálni. De ha nem reprodukálható, tehát ja, vagy nem jön. Hát ez most, más. Ezek olyan speciális esetek, hogy alkalom válogatja, hogy mi történik. Hogy akkor is még kitartóan kell próbálkozni, hogy hát a reprodukálható? Hát ez attól függ, hogy mekkora a hiba súlyossága. De ez megint ad hoc. Persze. És egyébként itt volt erről szó, hogy ilyen röntgensugár mindenféle dózisok, hogy ilyenkor mennyire lehet, tehát így a védre van azért az ember, gondolom, hogy ott a cégen belül, nem, hogy nem kerül ilyen kísérletek során is így. Így van. Alapvetően a sugárzás mértéke általában gyenge. Tehát például egy SPECT-hez használt izotóp az nem veszélyes. A CT-sugárzás már veszélyes, meg a röntgensugárzás, azok a gépek el sem indulnak úgy, hogy nincsen kívülről bezárva az ajtó. Tehát, hogy ott azért elég vastag ólom mögött van, akik üzemelteti a gépet távolról. De ettől függetlenül is nincsen, hogy mondjuk valami, de nem figyelnek, vagy véletlen esetleg, és akkor ez így el van különítve a szoftverfejlesztői csoporttól egy külön helységben ezek a... Külön épületben is van. És akkor oda csak időnként megy az ember, vagy amikor egy tesztet lefuttat, vagy nem tudom, vagy amit... Szóval... Így van. Tehát az a külön bejárása van azoknak a kollégáknak, akik hozzányúlhatnak. Ezek tényleg jól kimérhetőek, hogy szó volt erről, hogy a dózis, hogy az nagyobb hiba mondjuk, mint egy ilyen ablaknak a klikkelése, hogy az nem működik, de hogy ezt is teljesen pontosan lehet tudni, amikor az ember elmegy simán egy ilyen házi röntgenre is, hogy tényleg ez a dózis most megfelelően mondjuk, főleg mondjuk gyerek vagy felnőtt között, nem? Tehát, hogy mondjuk gyerek kevesebbet kap felnőtt, nem? Hát persze. Anélkül nem... Ha nem tudnánk megmondani, mekkora a dózis, amit kap, akkor el sem szabad indítani a gépet. De hogy ez ilyen megbízható lehet tudni, tehát nincs az, hogy véletlen társam detektálja, vagy írja ki. Mást ír ki, mint ami valóságban mondjuk egy ilyen generátor meghajt, meg egy ilyen... Ezek olyan hibák, amikre nagyon, nagyon figyelnie kell egy olyan cégnek, aki ilyen hardvereket, meg szoftvereket gyárt. Nem teheti meg, hogy ilyen hibák előfordulhassanak. Csak lehet, hogy van egy skála, nem? Tehát, hogy egy ilyen spektrum, hogy egy átvételnél, hogy ez teljesen jól megfelel, vagy mondjuk egy ilyen intervallumnak az alján van, épp hogy csak még átment bizonyos dolgokon, de már használják, tehát vagy tényleg nagyon jól át, üszöbb fölött van, meg ilyesmi, tehát biztos van egy ilyen mozgása, vagy hogy mondjam, tehát, hogy nem mindegyik tökéletes, hanem valamelyik jobb, valamelyik rosszabb, nem? Tehát van átmenetek, vagy valami fokozatok, úgymond, vagy szintek. Gépképesség szempontjából biztos, nem? Hát tudjuk, tudnia kell egy gépnek a mérési hiba pontatlanságát. De ez is be van szabályozva a szabvány által, hogy mekkora lehet a pontatlansága a mérőszámoknak. Ha további kérdései vannak, akkor e-mailben legyen szíves feltenni őket. Köszönöm szépen a sok hasznos előadást. Nincs mit. Köszönöm. További szép estét mindenkinek. Viszont kívánom.